már a magunkéval. Látjuk magánkat, életünket, és hogy mit tud tenni egy-egy ember, tehát engedjünk abba a képet, hogy ő töltött vele értelmet. Ezt megköszönni jól össze, és amit mondunk nem lesz róla, szépen tiszta muzsikája, semmilyen minden meleg szóval. Amit tudunk, amihez értünk, az út, amelyen visszalépünk, hogy eljussunk egy messze célig, mind róla van, ma ő dicsérik. Hálás szavaink neki szólnak, ki vezetünk, példaképünk, s jó barátunk, tanítunk. Jónak lenni, el se tudnád képzelni, annyi mindent meg kell tenni, de nem ígérem, hogy jó leszek. Semmi jóból most kire adjál, nem tartsuk el a hetediknál, így van, és a játék nem mutattam nektek is már. Hogy nehéz most jónak
fontos nem, és remélem, hogy ezt a két évben is megoldátok. Köszönöm szépen! Köszönöm! Vége felé az már sikerült, nem úgy gondolják, hogy mindig a rosszabb volt, az most is sikerült, vége felé is egyre Akkor a színűnének már szeretnék megköszönni. Igen, elő legyen szíves. Jó estét mindenkinek! És remélem, hogy nem szakad meg ez a 4 éves munka. Igazán reménykedem, hogy a jövő évben azért talán még sikerül együtt lenni, ha bár még nem lehet biztosan tudni. Én köszönöm mindenkinek, minden szülőnek és minden gyerkőcnek a segítséget, a segítő támogatásnak. És annyit szeretnék mondani, hogy nagyon ügyes kis csapatot kaptam, és nagyon büszke vagyok rájuk, és a szüleik is sokat segítenek. Sok ötöst adhattam, illetve most már ebben már a második éven sikereket is aratnak a Tálencson, úgyhogy remélem, hogy így folytatják a tanulmányaikat, így tovább. Köszönjük! Még egy pillanatra csak annyit csak, hogy 2 csapaton versenyzett a Tálencson, az egyik csapat díjazott lett, a másik viszont pedig szerintem ugyanolyan jó voltak, de hát engem elkergettek volna az iskolából, ha minden csapaton nyer a Tálencson, és sok díjat elhoztunk, úgyhogy én nekik külön oklevelet szeretnék átadni Török Amandának. Merre van az Amanda? Gratulálok! Igencsak bátortalan kis csapat volt, és nagyon büszke vagyok rájuk, hogy megtettük a lépést, az első lépést a szereplés felé, és megtanulták rendesen becsületesen a szereplőket, és nagyon jók voltak az előadások. Úgyhogy egy nagy tapsot megérdemel.